Sziasztok srácok, Kristóf vagyok, és a mai videóban Comet csatornát szeretném bemutatni. Gyorsan nézzük meg, hogy milyen videókat is csinál. Tehát azt egy kis mellékes információnak én elmondom, hogy én őt kb. Egy-két hónapja nézem, és hát nem hittem volna, hogy a GTA-ban ennyi lehetőség van, illetve hogy ennyi videót lehet róla csinálni, mivel tényleg a csatornák legfőbb témája a GTA 5, és mindenféle témába csinál erről videókat. Mit tudom én, ugye végigjátsza, persze olyan is van, tényleg viccesen, meg azt is így nagyon nagy tudással hátra mögött elmondja, hogy ilyen információkat, meg követi a szorít, meg minden. Illetve másik az, hogy ilyen easter egg-eket, meg tutoriálokat csinál a játékról. Rengeteg easter egg van a játékban, ugye ez a Rockstar Games-nek a egyedi dolga, meg nagyon érdekes dolga, ilyeneket tesz bele. Úgyhogy aki esetleg nem ismerné a GTA-s easter egg-eket, meg ilyen érdekes kis információkat szeretne róla megtudni a játékról, meg ilyenekről, akkor nézze meg a videóit és iratkozzon fel a csatornájára. Mit tudom, hogy itt van például, hogy ez egy végigjátszás, 25 perces videókat csinál a végigjátszásról, tehát nem ilyen rövideket, illetve vagy hosszabbakat. Ugye vannak ilyen furcsa telefonbeszélgetések videók, amikor ezt én még láttam egy külföldi videósnál, hogy azt hiszem, hogyha beírsz ilyen furcsa telefonszámokat, azt hiszem ez az, nézzük is bele. Beírsz ilyen telefonszámokat, akkor ilyen érdekes beszélgetéseket tudsz meghallgatni. Hát baszokszik a netem, de úgy hiszem ez az. Illetve mítoszrombolók, ugye Mindbusters, ez is nagyon érdekes kis sorozat. Ugye sokkal nagyobb beszélnek, hogy itt vannak UFO-k, meg minden, most csak itt ezeket a videókat mondtam. Van webshop, minden, Facebook oldal, úgyhogy kövessétek, iratkozzatok fel a csatornája, ha még nem lennétek. További szép napot nektek, sziasztok, a leírásban megtalálható a link, illetve a kártyákon is.